A Vörös Kereszt és a Félhold világnapja alkalmából ünnepséget tartottak 2017. május 8-án a Miskolci Ferenczi Sándor egészségügyi szakgimnáziumban. Az ünnepnapon kitüntetéseket vehettek át azok, akik áldozatos munkájukkal segítik a szervezet munkáját. A szakgimnázium auláját díszíti ezentúl egy Kossuth Zsuzsanna szobor is. Az ünnepségen a Csillagpont Rádió is jelen volt. A himnuszt követően Grubert Roland, a Vörös Kereszt Borsodabaui Zemplén megyei szervezetének igazgatója köszöntötte a vendégeket, majd a szervezet országos főigazgatója Kardos István mondta el ünnepi köszöntőjét. Grubert Rolandot hallják. Május 8-a minden Vörös Keresztes számára egy ünnepnap, és nem csak itt Miskolcon, nem csak a megyében, nem csak a régióban, hanem a világ 190 országában, ahol működik Vörös Kereszt és Vörös Félhold szervezet. Ezen a napon köszöntjük barátainkat, önkénteseinket, munkatársainkat, akik kiemelkedő feladatot végeztek az elmúlt években annak érdekében, hogy a Vörös Kereszt az közelebb kerüljön a céljainak eléréséhez. És duplán ünnep a május a Vörös Kereszteseknek, hiszen tegnap köszöntöttük az édesanyákat, mindenki az édesanyját, ezt még 1925-ben a Magyar Ifjúsági Vörös Kereszt kezdeményezésére ünnepeljük Magyarországon, és lassan megünnepeljük a Magyar Vörös Kereszt 136 éves születésnapját is május közepén, május 16-án. És ugyanaz alakulás óta a tevékenységünk megváltozott, az alapelveink azok nem. Ugyanazok az alapelvek mentén végezzük a napi munkánkat, pontosan mint 130 évvel ezelőtt, amely azok az alapelvek, melyből az első és legfontosabb az emberiesség, tehát csak a rászorultság mértéke szerint teszünk különbséget az emberek között. Kardos Istvánt, a Vörös Kereszt főigazgatóját hallják. Tisztelt elnök urak, jegyző urak, intézményvezetők és minden meghívott szereplő. Nehéz mindenkinek köszönetet mondani, hogy most itt lehetünk, de számomra nagyon fontos jelentőséggel bír ez. Ez azt mutatja, hogy a Magyar Vörös Kereszt tevékenységét úgy végzi, ahogy annak idején ezt Henri Dunant elképzelte. A Vörös Kereszt mozgalom arról szól, hogy amikor szükség van, akkor segít. Nem egyedülálló szervezet, hanem kifejezetten az együttműködésekre, a közös probléma megoldásra hivatott szereplő. Ennek jelét láttam én itt most a felsoroláskor, hisz annyi szereplő van most itt, aki támogatja ezt a mozgalmat, ezt a tevékenységet, hogy igen, elmondhatjuk, hogy ez a szervezet cselekvő, élő szereplő a magyar társadalomban, és arra, hogy alapelvei szerint tevékenykedjen, tényleg sok mindent tett az elmúlt év során. Fontos nap ez a mai, tényleg 190 nemzeti társaság mai napon teszi azt, hogy megköszöni az elmúlt évben végzett tevékenységét azoknak az embereknek, akik valamilyen formában hozzájárultak ahhoz, hogy az adott országban az alapelvek mentén segítséget nyújtsanak a rászorulóknak. Ez a nap itt is, ebben a formában ennek a megnyilvánulása, és én nagyon örülök, hogy itt lehetek. Kollégáim, helyetteseim most más-más helyszínen vannak, valaki Szolnok megyébe, valaki Budapesten, de igen, a következő napokban, hetekben járjuk az országot, hogy akár személyesen is, hogy akár a Magyar Vörös Kereszt elnökének, dr. Göndöt Zsigmondnak jó kívánságait elhozzuk ide, illetve azokban a megyékben, ahol el tudunk jutni. És nagyon örülök, hogy itt egyszerre három megyével is találkozhatunk. Hogy én ezúton szeretném mindenkinek, minden támogatónak, együttműködő partnernek, munkatársaknak, de kifejezetten leginkább az önkénteseknek megköszönni az elmúlt évi tevékenységet. És igen, a május szóljon az ünnepről, szóljon arról az elmúlt 136 évről, szóljon az elmúlt évről, amiben a segítők sokat tettek másokért, sokat tettek a magyar emberekért. Nagyon szépen köszönöm, jó ünneplést kívánok!
díszünnepség után Kardos Istvánnal, a Magyar Vöröskereszt főigazgatójával beszélgettem, majd Grubert Roland, megyei szervezeti igazgató mondott néhány gondolatot a szervezet működéséről. Mondhatom azt, hogy ez egy nagyon fontos alkalom, hisz, hát ha jól számom, 189 évvel ezelőtt ezen a napon született Henri Dunant, aki a Vöröskereszt mozgalom atya, kitalálója és utána aktív megvalósítója is. Elmondhatom róla, hogy példaértékű volt az ő munkája. Nem véletlen, hogy immár, hát mondhatom azt, hogy Magyarországon 136. éve hogy a Magyar Vöröskereszt mint szervezet működik, és azt gondolom, hogy ez mutatja azt is, hogy milyen alapértékeket, milyen alapfogalmakat és elveket határozott meg akkor, amikor elkezdte ezt a tevékenységet. Ugye ez leginkább háborús helyzetre, utána katasztrófa helyzetekben bővült ki, és mondhatom, hogy most már olyan széles spektrum az összefogása a Magyar Vöröskereszt munkájában, hogy a szociális ellátástól egészen az egészségügyi szolgáltatásokig, akár a katasztrófa helyzetekben való helytállásig, de az ifjúságok kortárs képzéséig mindenben jelen vagyunk. És ez az a nap, amikor az önkénteseknek meg tudjuk köszönni azt a munkát, amit az előző évben értünk, magáért, a társadalomért tettek. Hogyan sikerül 2017-ben a Vöröskeresztnek működni? Vannak-e önkéntesek, és már az önkénteseknél tartunk, akkor automatikusan jön a másik kérdés, a véradás kérdése. Vératás az a szívem csücske. Nekem mondhatom azt, hogy több évig tartott az, míg ebben a mozgalomban én is aktív szereplő lettem, de hát olyan önkéntesek, meg kollégák vesznek körül, hogy még egy félős férfi embert is rá tudnak beszélni arra, hogy a karjába tűt szórjanak. Én mindig elfogult vagyok, mert nagyon jó példákkal találkozom, de az, hogy milyen formában és milyen módon lehet megszólítani azokat a véradókat, akik valamilyen módon már aktívak, és ezt az aktivitásukat fönn kell tartani, az mindenképp a következő időszaknak a nagy kérdése, és a másik pedig az, hogy a fiatalokkal hogyan tudunk szót érteni. Ebben megint csak elfogult vagyok, hisz hát mondhatom azt, hogy itt a régióban megállapodást írtunk alá az Eszterházi Egyetemmel arról, hogy miben tud együttműködni a két szervezet, és az egyik nagyon fontos eleme, és ebben elhivatott vezetők nagyon fontosak, akár az egyetem vezetése is, hogy a véradás legyen az, amiben a tevékenységünket leginkább kifejtjük, hogy frissítsük azok a szereplőket a rendszerben, akik véradóként jelen lehetnek, de én azt gondolom, hogy ez egy nagyon összetett dolog. Volt egy konferencia márciusban, és ott az egyik önkéntes mondta, hogy mondjak valami építő kritikát a véradás témájában, mert a véradás volt magának a konferenciának a témája, és én azt mondtam akkor, hogy maga a véradás, képzeljük el, hogy az egy ház. Ebben az intézményben, vagy ebben a házban az intézmény, mint országos vérellátó szolgálat, ő a derékszög, ő a tégla, ő a szabályok, ami alapján össze lehet rakni magát az épületet, de a majter, az összekötő elem, az az önkéntesség, a Vöröskereszt maga, amivel összeköti ezt a rendszert egy egészé, és természetesen mondhatom, hogy még egyéb eleme is lehetnek a hasonlatnak, hisz a tető nagyon fontos. És az állam szerepe ebbe a tető szerepbe, hogy védje, óvja azokat, akik ebbe a házba bejönnek, mint véradók, azok fontos szerep, az is fontos szereplő, és hát nem utolsó sorban fontos, hogy mekkorára nyitjuk azt az ajtót, amin be tudnak jönni a véradók, vagy az az ablak, amit most önök biztosítanak azzal, hogy én itt nyilatkozhatom. Tehát biztos, hogy kihívások vannak benne, és meg kell újulni ennek a rendszernek, de én azt gondolom, hogy minden szereplőnek, beleértve azokat, amit említettem, az a célja, hogy az egészségügyi ellátásban ezek az önkéntesek meglegyenek, hisz rengeteg problémával, nehézséggel küzd az egészségügy, az egyik sikertörténete akkor is a véradás. De mondhatom azt, hogy látom, hogy a fiatalok mennyire szeretik azt a hétköznapi hős szerepkört, amiben mondjuk az első segélynyújtás területén helytállhatnak. Több olyan gyakorlat van, vagy verseny, ahol az első segélynyújtásban megméretődnek ezek a fiatalok, és láthatóan ez még orientációt is jelent, akár a mentők irányába, akár az egészségügy irányába. Én azt gondolom, hogy ezen a területen a Vöröskeresztnek érdemes még tovább fejlesztenie,
akár olyan értelemben is, hogy hogyan tud még inkább hozzájárulni az egészségügyi szolgáltatások támogatásához. Ugyanígy mondhatom, hogy az elmúlt évek során rengeteget fejlődött a katasztrófa területünk, minden évben nagyszabású gyakorlatokat, illetve nemzetközi gyakorlatokat tartunk, de azt gondolom, ott még inkább erősíteni kell azt a vállalást, ami az Országos Katasztrófa Védelmi Főigazgatóság felé, vagy a polgári védelem felé adott, és emellett pedig azt biztosítani, hogy minél több szereplőt tudjunk erre a feladatra szakmai szinten, tehát képzések szintjén is felkészíteni. Ez azt hiszem, hogy ez még fejlesztésre vár, de az eredményeket tekintve azért bizakodó vagyok. A Magyar Vöröskereszt önkéntesség szempontjából elég nyitott és befogadó, de mindenképpen nagyon fontos, hogy az első szerep az egy olyan szituációban teljesítjen ki, amikor valaki megismeri egyáltalán, orientálódik, hogy mely terület ami iránt érdeklődik. Azt mondhatom, hogy a fiatalok leginkább az első segélynyújtás és a véradás iránt érdeklődnek, a nyugdíjasok pedig a szociális ellátásban érzékenyebbek erre a területre, akár az idős gondozás, hajléktalan ellátás, ami itt Miskolcon is elég jelentős a Vöröskereszt kötelékében. És ami nagy feladat lehet talán, hogy az aktív korúakat mindenképpen meg tudjuk szólítani, mert azt hiszem, hogy ebben még deficit van, de talán erre még ugyanolyan jó módszertan lehet az is, hogy pont a mai napon megújult a Magyar Vöröskereszt honlapja. Tehát, hogyha valaki információkat szeretne kapni, vagy adományozni szeretne, akkor sokkal egyszerűbben megteheti ezt, és ilyen apró cselekedetekkel is önkéntessé, vagy legalábbis segítővé válhat a Magyar Vöröskeresztnek. Grubert Rolandot hallják. Nagyon nagy, különleges nap a mai, mint minden világnap az összes vöröskeresztes életében, nem csak Miskolcon, nem csak Borsod megyében, hanem a világ 190 országában, ahol működik a Vörösfélhold szervezet. A tavalyi évben ünnepeltük a szervezetünk fennállásának 135. évfordulóját, az idei évben pedig az adja a különlegességet, hogy 2017 az egy Kossuth Zsuzsanna emlékév, hiszen 200 éve született Kossuth Zsuzsa, és ennek apropóján a partnereinkkel összefogva, azokkal a támogatókkal összefogva, akik segítik a munkánkat, itt a Ferenczi Sándor Egészségügyi Szakgimnáziumban állítottunk egy Kossuth Zsuzsanna szobrot. Híres volt arról, hogy mindent megtett a hazájáért, és olyan ápolási elveket dolgozott ki több mint 150 évvel ezelőtt, amelyek akkor világszínvonalúak voltak, és talán méltatlanul erről egy kicsit keveset beszélünk. Dr. Zielinski Tibor az alkotó, aki számos külterületi szoborral is rendelkezik, és a felkérésünkre vállalta azt, hogy viszonylag rövid határidővel ezt elvégezte, és azt gondolom, igazán szép művészi munka az, ami elkészült, és bízunk benne, hogy küldetése az, hogy példaként szolgáljon a mai diákoknak, a mai embereknek, a mai ápolóknak, hogy a vérzivataros időkben is oda kell tenni magunkat, és tennünk kell a feladatunkat beteg, rászoruló embertársainkért. Fontos számunkra is, hogy az ápolás, gondozás megfelelően méltó helyre kerüljön, hiszen mindegy, hogy idősekkel kapcsolatban, hajléktalanokkal kapcsolatban, vagy betegekkel kapcsolatban beszélünk az ápolásról, azért rendkívül fontos és nagy elhivatottságot igénylő munka, amelyet akkor tud az ember, vagy tud egy ápoló teljesíteni, hogyha azt nem munkának tekinti, hanem a szakmájának és hitvallásának. A Magyar Vöröskereszt 136 esztendővel ezelőtt alakult, és a tevékenységünk azóta megváltozott, nyilván a világ is változott, de az alapelveink nem változtak. Olyan alapelvek mentén dolgozik a szervezet, amelyből az első és legfontosabb az emberiesség, ami azt jelenti, hogy ember és ember között csak a rászorultság mértékében teszünk és tehetünk különbséget a világ bármely pontján. Rendkívül fontos az önkéntesség, hiszen a véradás szervezési munka, a szociális feladataink csak akkor működnek, hogyha megfelelő létszámú önkéntesek segítik a munkánkat. Ezt úgy lehet a legjobban elérni, hogyha minden településen, minden kis településen, ahol véradások és vöröskeresztes csoportok működnek, ott önkéntesek végzik ezt a igazán nem könnyű munkát, de attól függetlenül közösségi vezetőként is tevékenykednek ezek az emberek, akik erre állnak, hogyha baj van, ha katasztrófa helyzet alakul ki, ha segítségre szorul valaki katasztrófa után, vagy szociális krízis helyzetbe került, és hát természetesen számítunk rájuk akkor is, amikor véradásokat szervezünk.